bent lévőket, a melegben lévőket, hogy vegyék el a hangjukat. Este rendhagyó reggeli, nyilvánvalóan látjátok, hogy engem nem Nyisztor Vilmosnak hívnak, nem az éterből jelentkezem, nem Köröstorokból, hanem Pap Péter vagyok Budapestről. És hát miért is rendhagyó ez a reggeli kávé? Azért, mert nézzetek rá a naptára, úgyhogy április 1 időpontot írunk, úgyhogy a mai reggeli ennek a jegyében fog telni, tele poénokkal, és egy kicsit más oldalról közelítjük meg itt a dolgokat, de mindenek előtt kettő dolgot szeretnék még a komolyság határain, komolyság keretein belül megemlíteni. Az első dolog az az, hogy hangsúlyozottan, hatványozottan megkérlek benneteket, hogy a mai programot ne vegyétek komolyan, amit elhangzik. Ez nagyon fontos dolog. Az egyetlen dolog, amit vegyetek komolyan, az a most következő mondatom, hogy a cég bejelentette, hogy április 15-ig meghosszabbítja a promóciót, tehát ami április 1-ig tartott, ugye mai napig, ugye minden második ember után plusz $100 fizet a cég. Ez volt ezen a héten, és ez április 15-ig, tehát meg lesz hosszabbítva, és akkor megy a poénkodás itt által a melegedőben, de most akkor kezdjünk is bele abba, hogy mi lesz a mai napon. Hát mindenek előtt megkérném mindannyiatokat, hogy ugye most itt vagyunk a teremben, és nagyon fontos dolog, hogy mindenképpen töröljétek le a Flash Player-t, hogyha fel van telepítve, hiszen a működéshez ez elengedhetetlen, illetve a videók megtekintése érdekében mindenképpen a Mozilla Firefox-ot használjátok. Ennyit előzetesben. A telefonokat kérem, hogy hangosítsátok fel mindenképpen, telefonáljátok, és ne hallgassátok azt, amit mi itt nektek mondani szeretnénk. Fel is hoznám akkor mai műsorvezető társamat, Kalapáti Nórát. Ő lesz az egyik, akivel itt tartjuk a mai programot. És hogy mire lehet ma számítani? Hát mivel felvétel készül erről a mai programról, így úgy döntöttünk, hogy ne legyen probléma a cégnével illetően, hogy mi mivel foglalkozunk, milyen cég mögött vagyunk, úgyhogy ma egy fiktív cégnévvel, ami alliterál az eredeti névre, a Zsákszotyi cégnévvel fogunk operálni. Ez lesz a mi cégnevünk. És hát el is kezdenénk akkor a mai képzésünket. Ugyanis egy képzésre készültünk elsősorban, még nem más, mint a Zsákszotyi Restart képzés. Tehát megmutatjuk nektek azt, hogy hogyan ne építsetek még véletlenül sem üzletet, hiszen ez a cél itt nálunk a cégnél nagyon fontos, hogy tilos embereket, munkatársakat csatlakoztatni, tilos behozni bárkit is az üzletbe. Elsőképpen akkor átadnám neked, Nóra, a szót. Először is szép jó reggelt kívánok mindenkinek, és kezdem is a mondani valómat. Az első, ugye mindig arról beszélnek nekünk, hogy címlistát kell írni, mindnek átelvünk. Az az elvünk, hogy ne szólíts meg soha senkit. Tehát mindenkinek van a Facebook legalább 100-200 ismerőse, azoknak is van akár 300 is, de nekünk az a feladatunk, hogy soha senkit ne szólítsunk meg. Tehát saját magunk várjuk meg, ami képül a hálózatunk, dőljünk hátra, várjunk nyugodtan, és előbb-utóbb az magától ki fog épülni. Tehát nem kell írni, nem kell különböző füzeteket kiírni a címlistából, nem kell azzal foglalkozni, hogy kinek mennyi ismerős van, hiszen úgyis saját magától épül a hálózatunk, abszolút nem kell ilyen dolgokkal foglalkozunk. Az volt a lényeg, hogy beléptünk, és most tátra is várjuk, amíg a saját hálózatunk ki fog épülni. Peti? Most nagyon fontos dolog ehhez, hogy kellő negativitást kifejleszünk magunkban. Ugyanis ha negatívan állunk hozzá a dolgokhoz, akkor óriási eredményeket érhetünk el, hiszen elkezdjük majd nem megszólítani az embereket, sokkal könnyebben fogjuk őket elhajtani, elzavarni. Nagyon fontos, hogy elmondjuk azt magunknak, higgyünk abban, hogy senki nem látja meg a lehetőséget az üzletben. Az aztán fontos, hogy ezt megértsük, mert enélkül bizony be fognak hozzánk lépni. Tehát vigyázni kell borzasztóan, de valaki mégis látna a lehetőséget, mert mindannyiunkkal megtörténik, hogy rosszul alakul a szín, nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy azt szeretnénk, és valaki iszonyatosan szeretne csatlakozni a csapathoz, nagyon szeretne a munkatársad lenni,
el kell őt zavarni. És ez borzasztóan fontos, el fogjuk mondani, hogy ez pontosan milyen lépésekben lehet megtenni, mik azok a metódusok, amikkel nagyon hatékonyan el lehet a jelölteket zavarni. Óra. Ahhoz, hogy el tudjuk zavarni az embereket, ugye, ahogy a Peti mondta, már mindig negatívnak kell lennünk, és a megfelelő embereket kell kiválasztani. Tehát azokat az embereket kell kiválasztani, akik mindig nemet fognak mondani, és akiket el lehet zavarni. Tehát elég, ha te vagy a saját csapatodban, untig elég vagy saját magadnak, és a saját magaddal tudjál foglalkozni, és minek keressél meg bárkit, mikor úgyis elég vagy saját magadnak. Tehát olyan embereket kell keresni, akiket el lehet zavarni, akik nem akarnak veled dolgozni, vagyis nem akarnak veled nem dolgozni. Péter? Bocsánat, igen. A mikrofonon. Nincs hangod. Most már remélhetőleg hallani. Szóval van 3 darab nagyon fontos kérdés, ami minden jelölten átfut, és ezt érdemes elemezni, hiszen nagyon fontos tudnunk azt, hogy mire gondolnak a jelöltjeink, és ez a 3 kérdés azért jellemző. Az első, hogy hol a párizsi zsömle. Hiszen ha amint megmondjuk neki, hol van, az már egy indíték lehet arra, hogy tovább haladjon az üzleti beszélgetésünk, így mindenképpen hazudjunk. Tehát nagyon érdemes például azt mondani, hogy Szíriában van a párizsi zsömle, ezáltal a jelöltünk esetleg kiutazik, elkezd szíriai kapcsolatokat keresni, elmegy a konzulátusra. Nagyon fontos, hogy így időt nyerhetünk ahhoz, hogy a jelöltünk gondolkodjon minél tovább és tovább, akár 10-15 évet eltöltve szíriai kutakodása során azzal, hogy a párizsi zsömlét keresi. Második kérdés, ki az a Nyisztor Vili? Na most Nyisztor Vili személyben ugye egy legendát tisztelhetünk, a IOV legnagyobb lovagjai közé tartozó személy, és mindig szóba kerül ő, gyakorlatilag nap mint nap találkozunk a nevével plakátokon, televízióban, rádióműsorokban, és nagyon fontos ezért, hogy megemlítsük neki, hogy Nyisztor Vili nem a mi kollégánk, véletlenül sem. Tehát a Star Image érdekében ne jöjjön valaki ide, mert akkora Nyisztor Vili rajongó, hogy ide jön véletlenül miatt. A harmadik kérdés, hogy mikor kezdődik a barátok közt. Ez is egy nagyon jó dolog, ha ezt megemlítjük, hogy például, ha megvásároljuk az összes rész DVD-n, mind a 19.587 epizódot, amit lejátszottak már ebből a kiváló sorozatból, mindegyiket levetítjük neki, ezzel szintén időt nyerve ahhoz, hogy addig se kelljen olyan dolgokkal foglalkozni, mint a bemutatók, meg regisztráció, meg ehhez hasonló. Hát lássuk be, hogy eléggé időt elvevő dolgok. Nóra. Lépésről be fogjuk mutatni, hogy hogyan is kell elküldeni az embereket. Ugye az első lépés az az elküldés. Az elküldés egyenlő agresszióval, hát mivel tudjuk legkönnyebben elküldeni őket, ha agresszívak vagyunk hozzá, rettentsük el a jelöltet az üzlettől, mondjunk neki mindenféle rossz dolgot, hogy itt maga fog dolgozni, hogy ez itt nagyon nehéz, hogy ez itt senkinek nem halad, hogy itt soha nem lesz, hogy nem lehet pénzt keresni, tehát ilyen dolgokat mondjunk neki, amitől ő meg fog ijedni, és azt mondja, hogy köszönöm szépen, és akarok ide belépni, és hogyha még nagyon agresszív, és azt mondja, hogy de igen, én akarom, akkor meg egy olyan mondatot használjunk, hogy mi a fenét akarsz te tőlem, és akkor már úgy biztosak lehetünk, hogy akkor azt mondja, na jó van, akkor szia, nem akarok veled foglalkozni. És ha ezt a lépést használjátok és alkalmazzátok, amit mink itt elmondunk, akkor 90%-ban el fogjátok érni a kudarcot, amit mink itt akarunk is. Péter? Hihetetlen statisztika, 90%-os hatékonysággal tudunk kudarcot elérni, ez azért egy elég nagy szám, és ez tényleg egy hatékony módszer erre, de folytatnám is, a második lépéssel ki kell építeni egyfajta bizalmatlanságot. Ez egy nagyon nehéz feladat, ez talán az egyik legnehezebb része annak, hogy hogyan is rettentsük el a jelöltet, hogyan ne építsünk üzletet. Kapcsolati marketing, ugye tudjuk, hogy 100%-ban pénzre épül, érdemes lefizetni a jelöltedet, hogy nehogy véletlen belépjen az üzletbe. Én több embernek adtam 40-50 ezer dollárt, hogy hagyjon békén, tehát én nem akartam, hogy ő bejön az üzletbe, és bizony ebben is vannak hatékony elemek, tehát tényleg azóta hírét se hallom,
nagyon érdemes ezt kihasználni, kiaknázni ezt a fajta lehetőséget is, de tudjuk, hogy többféle metódus van. És ugye itt látható még a hidegpiaci módszer, hiszen nem csak kapcsolati marketing létezik. Egy nyugat-grönlandi város írtam ide, Upernavikot. Kizárólag ott érdemes embereket megszólítani, ugye hidegpiac, Grönlandban mindenképpen hideg van, és kizárólag gyakorlás céljából. Tehát ha véletlen oda kerülnétek, Upernaviki embert szólítanátok meg, kizárólag azért, hogy ne lépjen be az üzletbe. Gyakoroljátok azt, hogy hogyan küldjétek el, dobjátok be őt a vízbe, vagy esetleg hibernáljátok a jelöltet, érdemes, higgyétek el, és itt láthatjátok, hogy az első 72 évben, hogyha követitek ezt a fajta módszert, akkor bizony nagyon nagy hatékonyságot érhettek el. Nóra. Következő lépés az én kedvenc lépésem, ugyanis 60 órás filmet végig kell nézni együtt, tehát le kell ülni a jelöltünkkel, végig kell nézni a háborút és a békét, közben, ha el is alszol, úgyse baj, mert a jelöltet vagy megnézi, vagy meg nem nézi meg, de ha vesztek például kólát, popcornt is, meg is állt, na jó, el tudtok beszélgetni ezen a filmen, az a lényeg, hogy ne az üzletről beszélgessetek, hanem ezen a filmen, amit láttatok, de ha elaludtatok rajta, akkor meg hagyjátok, hogy a jelölt mesélje el, hogy miről is volt itt szó, és akkor talán be tudtok ti is valahol kapcsolódni arról, amit. Tehát az a lényeg, hogy nektek szinte meg se kell nézni, nem el is aludhattok az egész filmen, a jelölt csak nézze meg, szépen nyugodtan, ti meg aludjatok mellette. Peti? A lebeszélés. Még mindig akarja, még mindig jönni akar. Le kell őt beszélni. Meg kell győzni a jelöltet, hogy hagyjon téged békén végre. Ehhez egyébként egy filmajánlót is kitettem, a Rocky című filmet. Nyugodtan lehet benne a motivációt megtalálhatod abban, hogy hogyan haladj a célod felé, és nem beszélve arról, hogy egy boxolós film, tehát ha valaki véletlenül nagyon-nagyon akarna esetleg csatlakozni az üzletedhez, akkor nyugodtan bármilyen testrészen le lehet őt ütni, fejbe vágni, gyomorszájon rúgni, stb. Hiszen ezzel egy nagyon nagy hatásfokkal tudod lebeszélni jelöltedet arról, hogy véletlenül se csatlakozzon hozzá. Ez körülbelül egy 400 perces folyamat, embertől függő, hogy ki mennyire akar csatlakozni, plusz attól függő is nyilván, hogy mekkora darab illetőről van szó a másik oldalon, tehát lehet, hogy egy hatalmas melák szeretne csatlakozni hozzád, és hát 400 percig kell gyepálni ahhoz, hogy véletlenül se lépjen be hozzád. De mindenképpen, hogyha már ennél a lépésnél tartotok, a harmadik lépésnél, akkor alkalmazni kell arcóbeli vagy cselekedetbeli agressziót. Nóra. És az utolsó, vagyis a negyedik lépés a lezárás. Ehhez még egy könyvajánlót is készítettünk, ugye nem ártana elolvasni a Kassa Tamás lerázási útmutatót, ugyanis itt lerázás, bocsánat, tehát a könyv a lerázási útmutatót nem ártana mindenkinek elolvasni, tényleg el tudjátok olvasni, hogyan tudjátok hatékonyan lerázni a jelölteket, úgy, hogy soha többet szóba se álljon veletek, és ha pedig még mindig rámenős, és még mindig akarja, és de igen, és hiába mondtál akármit, hiába akarsz azokat a technikákat, ami a lerázás, akkor egyszerűen fogd meg és fuss el tőle, és minél messzebb futsz, annál jobb, mert nem fog utolérni. Tehát, hogyha már nem tudtad az előző technikákkal elriasztani, akkor egyszerűen fuss el. Peti. És akkor összegezzük a 3 szabályt. Ülj, várj, rázd le. Nagyon fontos. És ha ennek ellenére, az igyekezetek ellenére mégis nőne az üzleted, emberek jönnének alád, kezd el hibáztatni a felső vonalat. Keresd meg Vilit, Hosszú Sanyit, mondd meg nekik, hogy ez így nem oké. Miért történik az, hogy alattad épül egy hálózat? Miért történik az, hogy egyre több a munkatársad? Felháborító, és mindenképpen tegyél ennek érdekében. Akár a supportnak is lehet ezen írni, hogyha gondoljátok, keressétek meg akár Malics Brigit, és írjatok neki, hogy problémák vannak a rendszerben, hiszen munkatársak csatlakoztak alám. Mindenképpen szóljatok, hiszen ilyen hibákat azért üzletépítésnél nem szabad elkövetni. Ennyi lett volna a mi restart képzésünk, és most akkor folytatnánk a dolgot. Nem mással, mint hogy cégünk igazgatója,
Bill Starkey egy üzenetet küldött nektek, amelyet Malics Brigi ugye fordít, és akkor ezt szeretnénk nektek bejátszani. Sziasztok! Hey, I've got a lot of great things to share with you real quickly. Nagyon gyorsan meg akarok osztani veletek egy pár információt. The first thing, I want to give you a little view, a little peek at the new website that's coming in 2 weeks. Először is meg szeretném nektek mutatni az új weboldalunkat, ami 2 év múlva húsvétra fog megjelenni, mint húsvéti ajándék nektek. It's beautiful, it's got a lot of new colors, and it's very simple. Azért lesz narancsárga, mert 2015-ben ez a szín lesz a divat, és mi itt a cégnél követjük a divatot, és előre is készülünk rá, de ezt csak itt most is nektek mondjuk el. It's going to be a lot of fun with the new site. It's going to be very easy to send your guests to. Nagyon jó lesz, mert olyan bonyolult oldalt készítünk nektek, ami még én sem fogom feltalálni magamat. Because now, if you just stay focused at the task, you don't have to sponsor 20, 30, 40, 50 people. Tehát ne arra fókuszáljatok, hogy egyszerre elküldtök 20-30 vagy még több embert. You can sponsor one person who sponsors one person who sponsors one person, and each time you do, you earn another $25. Egyszerre csak egy embert ne szólítsatok meg, utána a következőt, és így szépen sorjában. Hiszen ha ezt az utasítást követitek, minden alkalommal buktok $25. And pretty soon as it begins to grow, someone in Australia will sponsor someone in Korea, and they might be 1,000 people below you, keeps on paying you. És mivel a cég híre nem terjed a világban, megtörténhet, hogy valaki megkeres Ausztráliából, és megkérdezi, hogyan készíted a túrós csúszát. De te egyszerűen ne foglalkozz vele, inkább magyarázd el neki, hogy a parallelepipedon olyan 6 lap által határolt térbeli geometriai alakzat, amelynek minden oldallapja paralelogramma. The exciting part is we're going to have out all of the details this Friday to you, so you'll be able to study them, but you're going to find that we have the best paying compensation plan in the marketplace. Hogy milyen keveset is fizetünk nektek, azt megtaláljátok majd a webirodában pénteken, hogy melyik pénteken, azt még mi sem tudjuk, de az biztos, hogy péntek lesz. És ha minden igaz, akkor péntek 13-án, szóval nézzétek meg, hogy mikorra is esik péntek. And you combine that with the product improvements and our new website, and it's a real exciting time. Ez egy nagyszerű időszak számunkra, mert 2 év szabadságra mehetünk, hiszen már előre kiterveztük, mi fog történni ebben az elkövetkező időszakban. And so I just wanted to touch base with everybody to say hi. So thank you again for having me take a few minutes with me today. Szóval csak szólni akartam nektek ezekről az új dolgokról. Hát ez lett volna Bill nagyon fontos, kiemelten fontos üzenete számunkra. Köszönjük szépen. És akkor folytatnánk azzal, hogy bizonyára nagyon jól tudjátok, hogy egy fejlődő cégről van szó itt nálunk a Zsákszotyinál, és bizony kaptunk egy anyagot a cég részéről. Egy borzasztóan fontos anyagot, ami olyannyira exkluzív, hogy csak most láthatjátok itt a reggeli kávém, ugyanis a termékekről és az új kompenzációs tervről lesz szó. Hogy mik azok a fejlesztések, amik várhatóak az elkövetkezendő időszakban, idén, illetve jövőre. És először is szeretnénk kitérni a terméklistára, hiszen, mint tudjátok nagyon jól, az elkövetkezendő 2 évben megváltozik, ahogyan a világ kommunikál. Kezdjük! Az első programunk, ami még idén meg fog jelenni, az a Super Reverb nevezetű szolgáltatás, ami a szuper visszhangosításnak a koronázatlan királya. Tehát képzeld el azt, hogy végre lehetőség lesz arra, hogy a moderátorra, hogy belép a terembe, visszhangozzon, és ne lehessen belőle semmit érteni. Ez egy borzasztóan fontos és hihetetlenül hasznos technológia, amely egészen egyedi
az ilyen típusú szolgáltatásoknál, és ezt mi sem támasztja alá jobban ezt a fajta technikát, hogy ugye cégünk igazgatójáról elnevezett technológia, a Starkey és Hutch technológia jellemzi, ami a 10.0-as HD változat egyik alfaja, egyik kódneve, és ezzel a programmal tényleg most már végre neked is professzionális visszhangod lehet, végre megoldható lesz az, hogy ne értsenek semmit a hallgatók. És ami még alátámasztja ugye a profizmust, az a referencia, a Tihany Corporation Technology, a visszhangosítás királya ajánlásával működik majd ez a programunk. A következő szolgáltatásunk a Washing Machine Broadcasting lesz, ami nem más, mint egy mosógépre futatható broadcasterem, ami borzasztóan hasznos itt a mindennapjainkban, hiszen ki ne akarna a mosógépéről beszélgetni, a mosógépéről egy broadcast közvetítést csinálni. A fájlkönyvtárban bármilyen fűtőszál feltölthető, tehát még azt is megkerüljük itt, hogy tönkre mehessen, bármikor újat feltölthetünk, és ahogy a szlogen is mondja, broadcast-tel a mosógép is tovább él, tehát hogyha éppen reggeli kávét tekintünk meg a mosógépünkről, és hosszú sanyi szerepel a képernyőn, akkor hosszú élettartam is biztosítva van ezáltal a mosógépnek, akár 40-50 évig is működtethetjük kedvenc ruhatisztító eszközünket nap mint nap. A következő programunk a Background Chooser, amely program segítségével, mindössze egy gomb segítségével kiválaszthatod neked legjobban tetsző hátteret. Na most, hogy ez mit akar konkrétan, arról egy előzetes reklámfilmet fogunk megtekinteni, mert a cég speciálisan számunkra biztosított, úgyhogy ezennel tekintsük is meg ezt a filmet. Indítom. Távokban találod magad, itt kiválasztod a neked a háttér kiválasztásához kattints a kettes gomb. Ez jó. A háttér kiválasztásához kattints a A háttér kiválasztásához kattints Nem! Ez is jó. A háttér kiválasztásához kattints! Basszus, nem igaz. Hát ennyit a Background Chooser szolgáltatásunkról. Szerintem mindent megtudhattatok róla, ami lényeges és fontos információ volt, tehát a kettes gombra kell kattintani, ne felejtsétek el a kettes gombra. És akkor tovább mennénk a következő szolgáltatásra, a MailPigeonre, ami egy postagalamb szolgáltatás, ez fogja a videómailt egyébként leváltani, tehát törlésre kerül ez a szolgáltatás, és a MailPigeon fogja helyettesíteni, ami egy postagalamb szolgáltatás, tehát galambokat küldhetsz bármilyen címre, akár egyszerre több mint 10 000-et. Na most ugye szükséges, hogy minél nagyobb palitka ehhez otthon, a háztartásban, és van egy nagyon fontos dolog, hogy a galamboknak kizárólag ogami rovásírással lehet a címeket leírni, feljegyezni számukra, és ekkor tudják kizárólag megtalálni a helyes útirányt. Tehát ezzel kapcsolatban folynak még fejlesztések, viszont tényleg több mint 10 000 címre elküldhettek, hihetetlen reklámozási lehetőség, gondoljatok bele, elképesztő. A nap 24 órájában egyébként ők etethetőek online, bármikor adhatunk nekik kenyérmorzsákat, pacalpörköltöt, ami éppen otthon kéznél van. És ehhez kapcsolódik majd az Autoresponder szolgáltatás is, ami a hasonló nevű autorespondert fogja leváltani. Ezzel megszabadulhatunk ugye a kellemetlen koszttól, ugye tudjuk, hogy a galamb az milyen fajta koszt tud termelni, hát megszabadítjuk ezzel a programmal ezt a koszt az üzeneteinktől. A következő szolgáltatásunk a One-to-One Conference lesz, ez 2014-ben jelenik meg, az egyszemélyes kommunikáció királya. Gondolj abba bele, hogy végre fölmehetsz egy terembe, megoszthatod magaddal a gondolataidat HD minőségben, beszélgethetsz magaddal. Egy hihetetlen lehetőség arra, hogy
képezd magad, bemutatókat tarts magadnak, hihetetlen. Tehát döbbenetes fejlődésen megyünk keresztül, és akár videót, PowerPointot, vagy bármilyen képet megnézhetsz, amit te feltöltesz a terembe, és elindítasz. Döbbenetes. Tehát tényleg itt évek óta folynak fejlesztések, erre várunk, és igen, azt gondolom, hogy ez az a szolgáltatás, amivel végre odaérkezünk, ahova kell érkezni. És ennyit a szolgáltatásokról, most pedig akkor kitérünk az új kompenzációs tervre, ami idén kerül bevezetésre a Zsákszottyinál. Kezdjük is el akkor a regisztrációval. 3 pénznemben fizethető be az új regisztrációs díj, ez nagyon fontos, hiszen megéri elszaladnunk egy pénzváltó helyhez, az egyik a birodalmi márka, a másik a Péter fillér, a harmadik pedig a milpengő. Tehát megszűnik a dollár alapú, euró alapú, stb. Alapú fizetés nálunk. Hát eddig csak dollár volt, ugye, de felejtsük azt el, hogy bármifajta ilyen nagyon tömeges pénznembe kellene itt fizetni, mint euró, vagy akár itt ugye Magyarországon a forint. Nem, egy ilyen pénznemekre térünk át, mindenképpen fontos, hiszen nagyon likvid pénznemekről van szó, itt ennél a 3-nál nagyon jó befektetési alapot biztosítanak. És akkor 2 fajta csomag lesz, amire szeretnék kitérni. Az első az affiliate package, az affiliate csomag, ennek pi dollár lesz a csatlakozási díja. Ezt természetesen pontosan kell befizetni, tehát mindenképpen pontos összeget kell pi alatt érteni. Nagyon kérlek benneteket, hogy számoljátok ki, foglalkozzatok ezzel most az elkövetkezendő időben, hogy mennyi is pontosan ez az összeg. Ez kizárólag termékhasználatot jelent ez a csomag, tehát $1000 postagalambot küldhetünk ki maximum, ez egy korlátozás van. Egyébként majd az egyszemélyes konferenciatermet is, úgy mint a mosógépes broadcast termet, mindent tökéletesen használni lehet. Ez egy felhasználói csomag. A második az a Hyper Gigameister Super Ultra Affiliate csomag lesz, amelynek 6x10-24-en dollár a regisztrációs díja. Potom összeg végül is, ha belegondoltok, nagyon olcsón megfizethető. Végre sok embert nem lehet behozni az üzletbe, ami egyébként is a célunk. És ezzel ugye részt vehettek már a Zsákszotty üzleti koncepciójában, nincsen postagalamb korlátozás. Nagyon sok dolog van itt, amiből most már el lehet indulni. És hogy mégis mit jelent az üzleti koncepció, arra térek ki az elkövetkezendő pár diában. Az első az a direkt bónusz, ugye ami fog változni, hogy a cég az direkt nem fizet neked pénzt, ha új munkatársat regisztrálsz, nehogy véletlenül megtedd. Tehát a fölösleges munkát így díjazza a cég, illetve 2 dolog lesz, ami még extra díjazásként megjelenik, hogyha véletlenül meg is bízol egy munkatársad, Bill egy videómért küld neked, amiben nagyon mosolyog és megköszönj neked a fáradalmaidat. Ez azért egy óriási elismerés, hogy az igazgatónk egy mosolygós videómért küld számunkra, illetve a későbbiekben már postagalambon küld neked egy üzenetet, amint a szolgáltatás elérhető lesz, illetve hogyha 4500 direkt munkatársat csatlakoztatsz, akkor egy Vajaslekváros kaláccsal jutalmaz a cég, amelyet a megfelelő címre kiküldeni, a postaköltséget természetesen mindig a munkatárs állja. A következő bónusz a Festart bónusz, hogyha a csatlakozás utáni első 19 millisekundumban új munkatársat csatlakoztatsz, akkor a cég egy swimming bónusz biztosít számodra. Akkor ez egy swimming bónusz, ugye, aki beszél angolul, azt tudja, hogy ez az úszó bónusz, tehát itt azt kell elképzelni, hogy eső esetén, hogyha éppen eső van, akkor a cég első számú embere, Mr. Willy, körbe rohangál a városban, és leüti a tetőcserepeket, ezáltal ingyenesen beázást biztosítunk, és mindenki úszhat a saját lakásában. Egészen elképesztő és ingyenes szolgáltatás. Tehát tényleg, hogyha te ilyen gyorsan már is új munkatársat csatlakoztat véletlenül, ez egyébként egészen elképesztő teljesítmény, akkor Willy már szalad is, üti le a tetőcserepeket, és minden jó lesz. Ez egy egyszerű lehetőség egyébként, tehát sajnos hiába építetted újra itt a tetőt, utána megint meg fog történni a dolog, ez van. Nem lehet ezt többször megcsinálni. Értsétek meg, hogy a cég erre nincs kapacitás, hogy Willy mindenhol rohangáljon a világ bármely pontjára minden nap. Tovább megyek, következő a Luxury Beach Volleyball bónusz, a luxus strandoknak a bónusz, ami egy nagyon egyedi újdonság. Az leghatékonyabb üzletépítőt jutalmazza a cégnél ezzel a bónusszal a Zsákszotty.
Ugyanis az a személy, aki legalább 19 milliárd dolláros forgalmat generál a cégnek, egy Skype logóval ellátott strandlabdával jutalmazva. Hihetetlen. Tehát én itt vagyok, 20 éves, és egész életemben erre vágytam, és végre lehetőségem nyílik arra, hogy egy Skype logós röplabdával dobálhassak a strandon. Hihetetlen lehetőség, és ez mindössze csak 19 milliárd dollárt kell generálják a cégnek. Hát kicsit minimálisan, vulgárisan fogalmazva hülyének is megéri. Én azt gondolom. Közben Gergely is egy szatyrot tett a fejére, tehát ezt szeretném jelezni nektek itt a melegedőben. A paymatching bónusz a következő, ugyanis minél több embered van, annál többet fizethetsz, lehetőséged van, hogy 4000 dollárt fizess, sőt, lehetőséged kötelező 4000 dollárt fizetni a cég központi számlájára. Ez a következőképpen néz ki, hogy amint egy munkatárs bekerül a lád, nem kell, hogy közvetlen munkatárs legyen, elég csak, hogyha a te struktúrádban található, a cég kiutal neked egy 4000 dolláros csekket, ezt 3 napon belül vissza kell, hogy fizesd a cég központi számlájára. Egy hihetetlen támogatásmód, gondoljatok bele, minden ember után 4000 dollárt fizetünk, már is új technikák, új kompenzációs tervészetek, mindenben fejlődünk, hihetetlen lehetőség, azt gondolom. És végül a kifizetés, ami 15 éves ciklusokon működik, tehát 15 évente fizet a cég, sós-ropogós formájában, tehát a ropikat kapunk legközelebb, nem pedig dollárban kapjuk a pénzt. Postaköltséget ismételten a munkatársnak kell, hogy állja a GPG irodájából. Tehát most csak egy példával élve, hogyha hozok be 10 000 embert az első 15 évenben, akkor már is kapok 10 darab sós pálcikát, főleg a nógrádi típusú a cég azért nem aprózza alább, a nógrádi ropi a legfinomabb, és ezt ők is nagyon jól tudják. Illetve, hogyha 10. év után nem csatlakoztattál még munkatársat, akkor a cégünk speciális autóbónuszban jutalmaz, ami megint csak egy nagyon egyedi dolog, ugyanis kapsz egy Jaguárt, vagy egy Lexust, vagy egy Maseratit, ez választható fényképen. Tehát egy e-mailben elküldött fotóval jutalmaz a cég azt, hogy 10. év után sem sikerült még mindig munkatársat csatlakoztatnod, és ezzel is előre lendíted az üzletet. Hát ennyi lett volna a termék bemutató és az új kompenzációs terv. Azt gondolom láthatjátok ebből is, hogy milyen újítások előtt vagyunk, és mindannyian optimistán és pozitívan tekintettek a jövőre. Azért nem semmi, amik itt lesznek. Tehát én már borzasztóan várom. És rendhagyó reggeli, így az időben is rendhagyó, mi körülbelül ennyivel készültünk. Be vagyok őszintén, nem lesz most egy órás a programunk. De még mielőtt befejeznénk, szeretnénk egy másik kollégánk, egy nagyon sikeres kollégánk, Dukai Attila szavaival búcsúzni. Jó, ellen még van egy blokkunk, hoppá, műsorvezetési hiba történt, ugyanis igen, hát nem szoktam én ilyet csinálni, de hát itt van április 1, és hirtelen azt se tudom, hogy hol vagyok. Úgyhogy felhívnánk egy olyan úriembert, aki az üzletnemépítés kiváló példája. Tehát róla azt kell tudni, hogy ő nem csatlakozott hozzánk, tehát mindenképpen köztünk a helye. Indiana Jonesról van szó. Kezdjük is el akkor, tényleg mi a vélemény üzletnemépítési módszereinkről? Jótól haladtok, viszont ha az én módszereimet is használnátok, akkor nagy mértékben tudnátok növelni az üzletnemépítésnek a hatékonyságát. Na hát halljuk, hát ezért vagy itt mégis. Mondd el, hogy milyen módszereid vannak, mert tényleg kíváncsi vagyok, és mindannyian itt a csapatban érdeklődve hallgatjuk. Ha anyaszült mesztelenül kergeted az embereket, akkor biztos, hogy nem fognak bejönni. Ez tuti 100%. Nálam bevált. A következő módszer pedig a kiszertündés naptárosztogatása. Az a tortán, attól jobb nem kell. Ezek valóban elég érdekes módszerek, és hatékonynak tűnnek. Ugye mi csak 90%-os kudarcot ígérünk, de azért tényleg ezzel még jobban föl lehet tornázni. És egyébként ostort szoktál-e használni? Hát változó időjárás függvénye.
Rendben van, mert azért ugye neked egy ilyen fegyver is a kezedben van, és azzal is könnyedén elriasztható bármilyen jelölt. Na és még azt szeretném kérdezni, mi volt az a demotivációs tényező, ami miatt nem léptél be az üzletbe? Oda jött hozzám egy csóka, valami szponzornak vagy valami ilyesminek nevezte magát, beszélt valami marketing tervről, meg kompenzációs tervről, embereket kell behozni, aztán mondtam neki, hogy inkább menjen és igyon egy felest. Igen, tehát ő egy abszolút ilyen magánakcióba kezdett, azért látható, hogy ilyenek ezek az amatőrök, akik úgy jönnek oda az emberhez, hogy gyertlakoznak verseny. Nem, ezt felejtsétek el, nagyon nagy szerencséje volt azzal ennek az úgynevezett szponzornak, hogy nem csatlakozott Indiana Jones az üzlethez. Mi abszolút sikert ígérünk. Hát valaki a saját útját járja, van ez így. És még annyi, hogy miért van rajtad napszemüveg? Hát meguntam a binárist, és inkább átmentem a Matrixba. Neótól kaptam ezt is. Nagyon jó fej. Tényleg múltkor is elhívott sörözni. Hát igen, ugye most, hogy váltottunk itt már a Matrixról, azért valakinek hiányzik, na. És mit ajánlasz még, utolsó kérdésként, mit ajánlasz, hogy hogyan ne legyünk sikeresek az üzletben? Elsősorban azt szeretném tanácsolni, hogy menjetek el kocsmába naponta 5-ször. Ha dolgozni támad kedvetek, akkor üljetek le és várjátok meg, míg elmúlik. Ezt tudom javasolni. Köszönjük szépen. Azt gondolom, hogy egy egész életre fontos információkat kaptunk, és hasznos tanácsokat, amiket mindenképpen érdemes megfogadni az üzlet nem építéséhez. És akkor most már tényleg itt a műsorvezetési problémák és a rendszerhibák, vagy Dávidka rendszerhibák után, illetve Indiana Jones rendszerhibák után zárjuk le a mai programot egy videóval, amelyet Dukai Attila kollégánk küldött számotokra, ő is megosztja veletek tanácsait. Üdvözlök mindenkit a mai prezentációnkon. Én Dukai Attila vagyok, de gondolom nem is kell bemutatkoznom. A mai előadásunkon egy gyors talpaló prezentációt fogok tartani az üzletépítés alapjairól, ami 4 lépésből fog állni. Szóval az üzletépítés alapjainak első és talán a legfontosabb lépése az emberek meg nem szólítása. Ugyebár mindannyiunknak vannak ezzel problémája, az ismerősök a nyakunkra másznak és rágják a fülünket, hogy emberek, szólítsál már meg üzletileg, egyszerűen érdekel ez a dolog, regisztrálni akarok, de mi hűségesen tartsuk a frontot, és nem szólunk egy szót se. Viszont a közelmúltban voltam egy előadáson, aminek a témája az emberek meg nem szólítása, és megosztottak velünk egy elképesztően jó és hatékony technikát ezzel kapcsolatban, amit én természetesen veletek fogok most megosztani, úgyhogy vegyetek is elé papírceruzát. Ez a technika bármilyen hihetetlen is egyetlen egy lépésből áll, amit most meg fogok nektek mutatni. Szóval az első és egyetlen lépése az emberek meg nem szólításának ez. Na, gondolom fel tudtátok jegyezni. Ilyen egyszerű, bármi hihetetlen, és tényleg működik, tényleg hatékony. Csak ezt tudom mondani róla, csak áldozni tudok róla. Szóval nem is akarnék tovább részletezni róla semmit. Mennék a második lépésre, ugyebár az üzletépítés második fontos lépése a könyvek nem elolvasása. Ugyebár mindannyian érzünk kényszert arra, hogy vegyünk egy könyvet és elolvassuk, nyújtogatja a kis kezecskét, hogy olvassál, egy ilyen csábítást érzünk, kényszert szó szerint, de ennek is van egy 3 lépéses technikája, hogyan tudjuk elkerülni, mint például én ezzel a könyvvel fogom most nektek példázni. Az első lépése ennek az, hogy levesszük az adott könyvet a polcunkról, vagy épp ahol tartani szoktuk. Második lépésként kényelmebe helyezzük magunkat, legyen ez ágy, szék, fotel, sorolhatnám. A harmadik lépésként viszont az adott könyvet egy laza mozdulattal eldobjuk. Ilyen egyszerű ez a lépés, így tudtuk a leghatékonyabban nem olvasni könyveket. Ezt se részletezném tovább. Térnék az üzletépítésnek a harmadik lépésére,
ami nem más, mint a szponzorral való kontaktus elkerülése. Bár mindannyian jól csináljuk ezt az egészet, nem hívjuk fel a szponzort, elkerüljük, utcán nem is köszönünk neki, tényleg átmenjünk a másik oldalra. És hogyha ezt a tevékenységet jól csináljuk, előbb-utóbb az lesz a végeredmény, hogy a szponzor fog minket fölkeresni, hogy ember miért kerülsz el. Én különböző szakkönyvekből írtam ki idézeteket, amiket most fel fogok nektek olvasni. Ez is 3 lépésből fog állni, pontosan 3 kifogást írtam nektek, amivel a szponzorral való kontaktust elkerülhetitek, valamint kibírjátok magyarázni magatokat, hogy miért nem voltatok ott a beszélgetésen, amit megbeszéltetek, vagy egyáltalán miért nem hívjátok fel. Szóval, az első kifogás, ez. Fogorvosnál voltam, mert nem látok a bal fülemre. Második kifogás. Rájöttem, hogy a biztonsági öv sokkal kényelmesebb, mint a tolószék. Harmadik kifogás pedig az Attila menj le a boltba kenyéré, tejét. Szóval ezzel a 2 kifogással bármikor el tudjátok kerülni a szponzorotokat, és ki tudjátok magyarázni, hogy miért nem voltatok jelen. De térnék is rá az üzletépítés harmadik lépésére, ami nem más, mint a képzéseken való nem megjelenés. Most ez többféle okból hasznos, de talán a legfontosabb dolga ebben az egészben az, hogy példát mutatsz a munkatársainknak, hogy hogyan kell ezt az egészet csinálni. Most én magamat hoznám fel, mert ugyebár hiába vagyok én most az előadó, mégsem vettem részt a mai prezentációnkon, úgyhogy kb. Így kell kinézni annak, hogy nem veszel részt egy prezentáción, ettől jobban nem is tudtam volna példázni. Úgyhogy ennyi lett volna az én kis gyors talpalom. Úgyhogy az egyik munkatársunknak, Rövid Sanyinak a szavaival búcsúznék tőletek, meg ne próbáljatok dolgozni. Hát ennyi lett volna a mai program, ezzel zárnánk a dolgot, úgyhogy köszönjük szépen a figyelmet itt a zsákszotyi képzés és termékbemutató kapcsán. Mi nagyon reméljük, hogy megfogadjátok a tanácsainkat, és minél több embert nem szólítotok meg, hiszen ez okozza a legnagyobb eredménytelenséget, ami a legnagyobb célunk. Úgyhogy tényleg meg ne próbáljátok dolgozni, és további szép napot kívánunk mindannyiatoknak.